Na, haladunk a vetőgéppel. Közben volt itt egy kis tavalyi hiba, hogy ez a áteresztő könnyék itt szétrepett. Itt. És hoztam újat. És hoztam 2 mindjárt. Hogyha véletlenül megint megadná magát, vagy nem tudom mi a fene történt vele. Úgyhogy és persze olyan kis kedves helyen, mint ott bent. Ott van, már kicseréltem. Ott szétrepett, azt itt össze vinaszolt mindent. Ez még hagyjám, az még nem olyan veszélyes, de nitroszol, azt már nem szerettem volna, hogy itt folyjon össze-vissza, úgyhogy kicseréltem. Na, azt akkor közben a deflektor csövünk is szarrá ment, ez ilyen két évet bír ki, kb. 3-at, az a G-gecsi, az a fémbetétes G-gecsi, aztán most úgy döntöttünk, hogy kicseréljük ilyen műanyag csőre, ez kicsit talán tartósabb lesz, és akkor ebbe a formációba így fogjuk leveretni a vákuumnak a nyomó ág felüli levegőjét, és akkor majd itt valahogy megrögzítem, csak most még azért nem tettem fel, mert ahogy becsukódik, már nem emlékszek pontosan, hogy a nyomjelző vége hova csukódik be, lehet egy pont ide, ugye? És nem szeretném összetörni még mielőtt használnánk, úgyhogy majd úgy kell alakítani a csőnek az elhelyezését, hogy a nyomjelző az a becsukáskor ne törje össze, és lehet, hogy majd egy kicsit arrébb kell valahogy másképp kell elvinni, de majd azt megoldjuk, hogyha ismét traktoron lesz a masinka, akkor megnézzük, hogy jön ki. Na, a láncokat rendbe tettem, amelyik kellett, amelyik nagyon meg volt nyúlodva, azt kicseréltük Pityufiammal. Most egyelőre kicsit lekentem mindegyiket olajjal, hogy a rozsdát leszedjük róla, aztán majd indulás előtt megfújkodom mindegyiket grafit sprével. Úgyhogy az összes tárcsa, ami hibás volt, azt mind kijavítottuk, meg tehát az összes vetőtárcsa, meg műtrágyás tárcsa. Most ezek még, hát egy szezont mentek, még annyit se végül is, mert tavaly nem volt full direktvetés. Ezeket majd csak le kell zsírozni, és még van egy feladat, hogy itt ezeket a rögzítő lapos vasakat kicsit átalakítom, hogy ne kelljen itten csavarozgatni minden egyes szétnyitáskor, meg csukáskor. Majd ha kész lesz, akkor megmutatom, hogy fog kinézni. Úgyhogy hát nagyjából a kerekek ki lettek javítva, Matyi megcsinálta, amelyik rossz volt. Úgyhogy nagyjából lassan késszel leszünk. Aztán majd úgy is lesz menet közben még olyan csoroszja, amit csapágyazni kell, mert most nem lötyög, de mit tudom én, 30-40 hektár után meg már majd szétdől. Általában így szokott lenni. Most minden csapályat nem fogok kicserélni, mert az kicsit luxus lenne mai anyagi helyzetekben. Úgyhogy majd amelyik kidől, akkor az lesz nálunk csapágy, és ott a főcélén megszegecselem én, és megcsinálom. Úgyhogy az egy 15 perces munka lekapni, kiütni a régit. Van mobil flex, mobil kalapács, mobil minden, úgyhogy már a főcélén meg lehet javítani mindent, én szerintem nagyjából jó. Egy motort nem fogunk a főcélén generálozni, de egy ilyen tárcsát még meg lehet csinálni. Úgyhogy na, haladjunk közben. Még ami van, azt csináljuk. Ma itt vagyunk. Közben a vetőgép javítás közben másik projekten is dolgozunk, hogy ez is kész legyen, mert még ugye a nagy kaput nem fejeztük be, a másik kapu az már készen van ott. Ezt a kaput még nem fejeztük be, ezt a toli kaput. Amíg én a vetőgépet bükköltem, Mátyás közben csinálta ezt, egezgette, úgyhogy úgy néz ki, hogy ahhoz a fázishoz jutott, hogy már be tudjuk emelni a helyére. Latyú! Mi a baj?
Ja, nem éri át? Ja, azt akartam mondani, hogy lehet, hogy a lemezt is mindjárt levághatod. Azt mondta, olyan csoki barna akar lenni, mint tavaly. Micsodát? Ja, csak szimplán melegé van, azt mondta. Biciklis futárunk is, a CLS is dolgozik. A fék az nem kell. Hallod? Leteszi a lábát és úgy fékez. Hallod? Tudod, mint a csillagok háborújában, senki kedvéért nem fékezünk. Na, csináljuk. Vágd le mindjárt a lemezt. Csak a szélfújja, azért kell fogni. Na, akkor megcsináltuk a felfüggesztést is, amit mondtam, hogy eddig úgy volt, hogy itt a lapos vasban csak egy oválfurat volt, és akkor dugdoztuk, meg csavarozgattuk minden egyes összecsukáskor, amikor olyan helyen mentünk, persze, mert azért kell ezt különben csinálni, hogy elmagyarázzam. Mert a betonúton is, meg a földes úton is olyan rosszak a földes utak, hogy mind ilyen kátyus, és ezek a kocsik, ezek pont visszafelére mennek, tehát arra fele mennek, ahogy előre van hajtva. És az első gödrös kátyus földes útnál össze-vissza görbít, meg hajlít mindent rajta, meg ugye visszafele forognak a tárcsába, beleáll a föld, belemegy, szétnyitja, elgörbíti, meg a földön összegörbül, úgyhogy mindenképpen muszáj fölemelve vonulni vele, máskülönben, hogyha normál leengedett állapotban van, akkor összetöröm a vetőgépet, mire kiérek a földre. Meg a betonúton is, és azért van egy patka, vagy valami az útszélén, úgyhogy a szélső kocsi, ami pont szembe megy mindennel, az a szélső kocsi, az még följebb van nyomva, még egy 10 centivel följebb van emelve, ott rövidebbre van csinálva a lapos vas, hogy ott teljesen biztonságosan tudja közlekedni, meg ugye itt a pálca is így áll, és letöri, hogyha valamibe elakad. Úgyhogy ezt muszáj így megcsinálni, mert nem lehet egyszerűen közlekedni vele, mert olyan rosszak a földesutak, meg a betonutak szélen annyi akadály van, hogy elakadna. És azért ezt kitaláltuk. És akkor azért most ne kelljen csavarozgatni, mindig húzogatni kulccsal, hanem így csak kivágtam, és akkor így beleakad, megbírja a súlyát, szerintem nem lesz vele probléma. Még annyit fogok csinálni, hogy ide lesz eggesztve egy 8-as csavar, ide rá, ide meg egy másik 8-as, és akkor hozok rá egy ilyen rugót. Ami ilyenkor ki lesz akasztva, és amikor ki akarom akasztani, akkor ide beakasztom a rugót, és leengedem, föllazul a laposfas, és kirántja a csavarból, kirántja, és akkor nem kell tartogatni, amíg kiakasszuk. Úgyhogy munka közben is persze be lesz akasztva a rugó, hogy ne tudjon ráakadni, mert munka közben is van, mikor ennyire fölnyomja
a tagokat, és akkor beleakadhat, és akkor fönnmarad a tag, úgyhogy azért lesz egy ilyen rugós biztosítás rajta, meg egy ilyen kioldásnak, meg biztosításnak, hogy munka közben ne tudjon beleakadni. Úgyhogy ez így lesz megoldva. Reggel, helyett dél, csináljuk tovább a vetőgépet. Most már csak pár apróság vissza, oda kell egy persejt gyártani, a Matyi most mindjárt neki áll. Én meg addig fogom a Milwaukee-t, és utána ellenőrizzük az összes tagnak meghúzni őket, megnézni, hogy nincs a valamelyik főlazulva. A persejcsavarokra gondolok. Úgyhogy lassan haladunk. Gyűlnek a dobozok, meg megy a kefélés is. Kipucoljuk a vetés ellenőrzőnek a fotocelláját, hogy ne csapjon be minket, mert hogyha kolos, akkor már nem annyira az igazat mutatja. Úgyhogy luggalunk. Itt van valami. Ez nem idevaló. Reméljük minden működni is fog úgy, ahogy tavaly letettük. Az értékek is, a beállítási értékek is van. Na, kész is mind a 12 sor. Úgy látom, Matyus is idehozta az összes tagot, úgyhogy csináljuk. Na, akkor egy rövid kis így bemutató ennek a résznek. Itt van a magház, itt meg a vákuumház. Teljesen praktikusan van megcsinálva John Deere-nál. Ha ki kell nyitni, akkor a vákuumházat nyitja, nem a magházat, mert akkor így nem kell leereszteni magot, akár az egész tartály telivel is, hogyha jó izomba vagy, akkor le tudod venni. És itt a kukoricatárcsa, Mátyás már hozta a grafitsprét, előtte meg szoktuk sprézni, igen, azt a felét filmig. Ezek még egész jó állapotú korn, standard korn. A 5617-es cikkszámú monitorba is ezt kell kiválasztani, és akkor úgy fogja pontosan mutatni. Úgyhogy így néz ki belülről. Itt van a sorkizáró automata. Ez letakar 3 lukat, és akkor lepontja a szemet. Gyere, dugd rá! Így, és ennyi. Ennek a guminak az állapotát kell mindig figyelni, megnézni, de ez még egész jó állapotú gumi, hogy zárjon a tárcsán, és akkor fogok, és becsukod, és kész, ennyi volt erről a részről a javítás, még amit nem mondtam, nem mutattam, majd a következőnél megmutatom mindjárt, hogy még egy dologra kell figyelni. Itt a
tárcsa alatt is van egy gumi, ez a gumi. Ennek az állapotát is ki kell figyelni, mert hogy a tárcsa oda fölfekszik, ott is zárni kell, ezen a részen itt fekszik föl. Itt ezt a gumit is látni kell, figyelni kell, hogy nincsen kirojtosodva, kiszakadva, mert itt tartja ugyanúgy a vákumot, hogy csak a lukokon keresztül szívja a levegőt, és ennyi. A két gumi az ajtóba lévő gumi, meg a tárcsa mögött lévő gumi a lényeges. Úgyhogy ráfordítja a Mátyás a bajonettzárat, és kész, és benne van, és pörög, és működik rendesen. Ennél a régi típusú, mert ehhez volt már ilyen átszerelő készlet, az az esetszett. Azt nem tudom, nem ismerem, nem láttam még közelebbről. Állítólag nem volt annyira sokkal jobb konstrukció mindez. Ez a magfészkes tárcsák, műanyag tárcsák. Hát én úgy gondolom, hogy nekünk a mi területünkhez, mi nekünk nem kell 18 km/h vetni, úgyhogy ez a 10-11 maximum, de akkor az már elég gyors. Ahhoz nekünk elég, ehhez mi területünkhöz nem kell több ezer hektárt elvetnünk, úgyhogy ahhoz bőven elég ez a vetőtárcsa is. Hozzam a következőt. Na akkor elvileg kész a vetőgép, aztán majd gyakorlatilag, ha ráakasszuk a nagybikára, akkor tesztelés után kiderül, hogy minden működik-e úgy, ahogy kell. De hát az most még egy pár nap múlva lesz csak. Úgyhogy addig pihi a vetőgépnek. Eltesszük az autót az árnyékba ide le. Mert már annyira süt a nap, hogy nagyon. Atyu beindította a Jones-t, kicseréli a kanalat villára, mert tegnap még az este ugye a kanálból elkezdtettük meg a kapunak a végét, és előhozza a műtrágya szórót, mert mivel készen van a vetőgép, és elővesszük a műtrágya szórót, mert szeretnénk elvetni, hülyeséget beszélek, elszórni a meszet még a vetés előtt, hogy a vetés után kelljen még ezzel is foglalkozunk, és van rá még időnk, úgy gondolom a vetésig. Úgyhogy az autóra már az előző videóban láttátok, hogy fölpakoltuk, és most már csak ki kell szórni, de még van egy kis javítani való a szórón is, úgyhogy következő projekt ez lesz most. Na, a Hattyús előhozta a szórót, ugye berúgjuk a kis trakit, fölakasszuk rá, és akkor rendbe tesszük, ami problémája van neki. Ha jól emlékszem, a lapátok fölött ott a terelő kefék kicsit szétmálottak, azokat kell kicserélnünk, de megvannak már az alkatrészek. Igen, nincs is már rajta, le van szedve, azt kell visszaraknunk rá. Bevesszük a töltőt. Múlt nap, nem tudom, ezek a 2 éves ez a magyar poweros akkumulátor, de ez a power, ez a poweros akkumulátor 2 éves, de már hogyha több napig nincs használva traktor, akkor már tölteni kell, nem indul el, úgyhogy ezek elég gyenge minőségű akkumulátorok. Úgyhogy úgy gondolom, hogy többet ilyet nem veszünk. Az öreg traktorba is, mikor ilyeneket vettünk, 2-3 évet bírt ki, utána megvettem bele az eredeti John Deere akkumulátorokat, az azóta 5. éve már benne van, úgyhogy 4. vagy 5. éve is még, ha bejössz pöcröf, úgyhogy néd a nudista. Barnulni akar a csávó. De az árnyékban nem barnulsz. Ne is barnítasz, bagatyád. Ja, hát az kinek mi jár, tudjátok, kinek mi jár. Ki kell cserélni az alsó húzót, mert
a hosszú húzó az útban van a Gardánnak, hogyha tankoláskor le akarjuk engedni teljesen, hogy Matyi gyors kikapta, leteszi a kicsi kampót, és akkor az nincs útban. Mehetünk. Yeah. Indul a bakterház. Mindjárt. Jó. Még emeljed. Emeljed föl, hogy beférj. Jó. Jó emlékeztem, hogy le voltak kenve, minden le volt kenve. Ja. Még együtt raktuk el, emlékszel? Hát tud, kisfiam, annyi minden történik már. Add az izobusz kábelt. Már az okos műtrágya szóró ám már. Itt az izobusz kábel. De ez nem eredeti okos. Ez horvátféle okos. Ja, okosított. Ja. Nem. Ott van a fő számító komputer. Igen. Fő vezérlőegység. Ez mindent végez. Ez mindent végez. Ez még izét is tud valami. Mindent visz, olyan, mint a piros hetes. Hallod? Ez még változót is. Váltakozót is tud? Változtatja a színét. Sötétben messziről fekete, közelről meg piros. Ja. Tudod, felsőbe. Igen, a kék. Melyik a kék? Vékonyabb? A vékonyabb a kék, igen. A vastag az egy. Azt hittem, hogy az a fekete. Egy már emlékezetből Azt is. hittem, mi? a vastag az fekete. Ja, ja. Ja, a négus. Vigyázz, finoman eresztem. Finoman? Ez az. Kész. Reméljük jól is áll. Most állj így keresztül. Kiszállsz vagy benn maradsz? Kiszáll. Persze kiszáll. Na mondhatnám azt, hogy jó reggel, de már nem is tudom hány óra van. A délben. Már fél 12 jó, akkor jó ebédhez szól a nóta, mindjárt nótára fogadunk. Na, jó szokásunkhoz híven át lett konstruálva a napi program, mert nem megyünk messzet szórni ma. Mert a sofőrünknek más dolga akadt, elfelejtette, hogy máma neki hivatalos ügybe kell elmennie. Mi meg közben rákészültünk a mai napra, hogy lehet, hogy a számla van benne. Ne? Rákészültünk a mai napra, hogy megyünk messzet szórni, és akkor egy kicsit átvariálódott a dolog, mert sofőr nélkül nem tudunk menni, úgyhogy ezért kitaláltuk azt, hogy ma akkor elvetjük azt a 8 hektár lucernát, tehát tankoljuk bele a magot, és akkor arról is le a gond, úgyhogy pörgetjük. Na, akkor betankoltuk. Egy cső el van törve, azt majd kint viszek ki magamba cuccot és megcsinálom. Na, itt vagyunk, megvan a dülő, elkezdtem most vetés irányba nyomni. Elég száraz a föld teteje,
Lejjebb van nedvesség, de a teteje elég száraz. Nem volna baj egy jó eső. Hát majd meglátjuk, mit ad az ég. Elég jó porzik. Beforgattuk, belőttük egy 20 kilóra a vetőgépet. Reméljük elég is lesz. Majd az idő eldönti. Na, készen vagyunk. Csukódunk össze, aztán megyünk befele. Megebédelünk, aztán valamit még csinálunk estig. Még nincs nagy idő, 2 óra van. Úgyhogy lehet még nyomatni délután bármit. Na, szerencsésen beértünk, úgyhogy készen van akkor ez a 8 hektár lucerna. Úgyhogy a mészszórás az következő műsor lesz holnap, de az már egy következő videó lesz, úgyhogy ezt a videót ezzel a munkával zárjuk. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy megnéztél minket, ha lájkoltál minket, és hogyha feliratkoztál. Köszönjük, hogy figyelmesen kísértek minket, hogy mit killódunk. Úgyhogy szevasztok! Remélem a következőben is megnéztek. Ciao.